Egy fiatal férfi, Mark, régi holmikat vásárolt bolhapiacokon. Egy napon egy furcsa tükröt talált, amelynek keretét sötét, kanyargó minták díszítették. Az eladó csak ennyit mondott: ne nézz bele túl sokáig. Mark hazavitte a tükröt és felakasztotta a falra. Aznap éjjel, miközben elsétált mellette, mintha valami mozdult volna a tükörben. Visszanézett, de csak a saját tükörképét látta. Csak hogy az arca mosolygott. Mark viszont nem. A tükörkép lassan felemelte a kezét, és megkopogtatta a másik oldalról az üveget. Mark hátrált, de a tükörképe előrehajolt, egyre közelebb az üveghez. Aztán a tükör finoman megrepett. A repedések közül fekete, árnyékszerű ujjak nyúltak ki, kaparva az üveget. A saját arca suttogott neki onnan. Most te jössz be. A tükör hirtelen szétrobbant, de Mark eltűnt. A helyén csak a tükör állt sértetlenül, és ha valaki belenézett, néha láthatta, ahogy egy férfi a másik oldalról kétségbeesetten kopogtat.